személyes véleményektől, hiszen minden a pályán dől el, és minden a teljesítmény függvénye. Én azt gondolom, ugye, hogy sok spekulálás volt eddig is, meg ugye kérdezgették játékosokat. Ebben mi játékosok igazából nem vagyunk kompetensek, mi nekünk a pályán kell teljesíteni, és a pályán kell teljesítményt nyújtani, amivel sikeresek tudunk lenni. Ben Storkkal 6 évet dolgoztam együtt a Hertába, tehát ugye Palinak meg nekem volt a pályedzőnk a Hertába, tehát én nagyon jól ismerem, én tudom, hogy milyen ember, ugye azért 13 éve nem láttam úgy dolgozni, de amit ott a Hertába dolgoztunk, az abszolút pozitív volt. Egy válogatott azért teljesen más, főleg egy vezetőedzői pozíció, tehát így mondva nem ismerem az így a munkáját, hogy milyen egy vezetőedzőként. Egy eléggé német sírust képviselő szakembert, engem igazából ő tanított meg hosszú távon is futni, illetve ugye addig ugye a kapusoknak Magyarországon nem kellett olyan nagy hosszú távot futni, de ez a német mentalitás, az a némethoz kell a hosszú alapálló képesség, azt ő tanította meg, illetve az ő edzéseik révén, ugye a Jürgen Röber és Ben Stork volt az edzőpáros, annak alapján kaptam ezt meg. Tehát egy ambíciózus munkájának élő emberről beszélünk. Igazából ugye egy utánpótlás csapat és egy felnőtt válogatott között azért van különbség, hogy nem tudom, hogy azért mondom, hogy tehát számomra is nagy csapatot vagy felnőtt csapatot, hogy tud vezetni. Az biztos, hogy volt ugye felnőtt csapata, de nem tudom, hogy milyen munkát tudna végezni. Ez egy jó döntés született, azért is mondom ezt, mert egy olyan ember lett a Szövetség kapitány, aki már ideje benne van a magyar futballban, belátott az állvállalatot életében, nagyjából látta a Pali elképzelését, és hogy a Pali milyen úton ad a válogatottára. Úgyhogy én első körben felszavakodott, nagyon sajnálom, hogy akkor folytatjuk, de szerintem egy jó döntés született. Szemmel követjük az úszások játékát, meg azért is nagyon sokat találkoztunk vele, azért volt érzésünkben ott volt, hogy a meccsénket ugye rendszerint, mert a meccsénket szintén ott volt, úgyhogy megkülönben komolyabb ilyen beszélgetés, vagy személyes kapcsolat az nem volt vele. Azt láttam, hogy ő is az úszásokon játékán ez a szervezett játék volt jellemző, ami mostanában az állvállalatokra is, úgyhogy én biztos vagyok benne, hogy ezért esetlában is. Nagyon jól összerakta ezt a csapatot, mint a pályán kívül, tényleg egységet formák. Nagyon fontos, hogy ez megmaradjon, szerintem a jövőre nézve is. Ezért nagyon sok nehéz pillanatú meccs közben is átállított bennünket. Ahogy te is említette, ez a német mentalitás, mint a Pol is képvisel. Mondom neked, őből is azért átkérhet a magabiztosságot, tele van önbizalommal. Ez átragadt a játékosokra, remélem, hogy az ő személyei aspekt is ugyanaz átjön majd nekünk játékosoknak, és akkor egy hasonló sikereket érhetünk el.